Sziasztok, köszöntök mindenkit, nagyon szeretettel, nevem Szaszkó Csaba. Nos, ebben a részben ugye 2020. április 8-a van, a koronavírus idején járunk, és gyakorlatilag eléggé nagy figyelem súlyozódik most éppen gyakorlatilag a mintavételekre. Ugye azokra, amik Magyarországon hát elég tesztekre másképpen, amik Magyarországon egyelőre úgy tűnik, hogy elég kis számban jelennek meg. Tehát lényegében még azért úgy tűnik, hogy valamiért a kormány nem akarja, hogy sok teszt hajtódjon végre, csúnya magyar összefüggéssel, szó összefüggéssel élve. És ennek az a következménye, hogy kevés teszt, nyilván ehhez képest, hogy persze ne találkozzál annal, aki koronavírus beteg, persze honnan tud, hogy koronavírus beteg, hogyha nincs letesztelve. Tehát ez a 22-es csapdája, viszont egy nagyon érdekes dolgot találtam nektek. Ugye az M1 csinált, a 100 milliárdból működtetett M1 csinált ugye egy mintavétel című filmet, kis rövid filmet, ahol bemutatják az gyakorlatilag, hogy a mentőautóban gyakorlatilag a mentőautó megy ki a helyszínre, de nézzük is csak közben, és a helyszínre érve gyakorlatilag az orrból és a szájgaratból mintát vesz gyakorlatilag a teljesen védőruházatba öltözött egészségügyi munkatárs, majd, és itt vannak a dolgok benne, ami nagyon fontos, hogy gyakorlatilag ez úgy történik, hogy a mentőautóba beöltözik a személyzet, aki ugye nagyjából feltételezem két főből áll, védőruhával, ugye, elmegy a mintavétel helyszínére, most legyen ez valószínű Budapesten volt, ott leveszik mindezt a pár néhány perces protokoll alatt teljesíthető mintavételt, mintát, majd visszamennek gyakorlatilag a bázisra, szintén lehet látni, egyébként be van öltözve védőfelszerelésbe, majd elviszi a mentőautót, mint kiderült Zahár doktortól, megtudtattuk, hogy elviszik ilyen ózonos fertőtlenítésre, meg ők maguk is gyakorlatilag tiszta, ugye hát a védőruhát leveszik, és akkor mindez volt egy, azaz egy darab mintavétel, mondjuk, amit itt láttunk. Nem tudom, szoktak-e ilyen körjátot csinálni a mintavételek között, hogy esetleg több helyszínt összekötnek, de amikor az OMS is úgyis rendesen le van terhelve, szerintem, elnézést megállítom addig, akkor nem igazán értem, hogy miért pont ezt a módszert választják, nyilván azért, mert így jutnak el nyilván a beteghez. Na most ehhez képest lefoglal egy mentőautót, tehát feltételezzük, hogy más közlekedési baleset nem is fog történni, meg semmi se a környékben, mert hát itt a film alapján is egy jó néhány mentő indult arra az állomásról, hogy oda volt beállítva, tehát ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ott ezek ki vannak foglalva. Személyzetből is ugye mentőnként két főt számolva, hát szinte elég nagy kapacitást kell ehhez mozgósítani, hogy ez úgy, ahogy működjön, ez amit nem értek. Azért a mintavételére, amit ugye lehetett látni. Szeretnék nektek mutatni egy másik videót, méghozzá innen. Ez szintén hogy a YouTube-on van fönt, és ez is egy koronavírus teszt, ezt a Spiegel tette föl. És akkor itt álljunk meg egy pillanatra, nem tudtunk megállni. Majd megállunk kicsit később, tehát lényegében itt azt láthatjátok mögöttem, hogy például Németországon vannak ilyen úgynevezett hotspotok, itt, hogy meg is mögöttem látszik. Gyakorlatilag az azt jelenti, hogy valahol például egy parkolóba ki van alakítva egy helyszín, ahol elnézést most kifehérdem, de ugye mögöttem megy a videó, és majd még lesz, amikor közelről látjátok ezt. Gyakorlatilag a mintavétel helyszíne tulajdonképpen egy teljesen hétköznapi helyen van. Lehet egy parkoló, vagy bárhol. Lehet egy Pesco, egy Ocean Parkolóba, akárhol, ahol gyakorlatilag egy viszonylag izoláció, tehát látjátok, nem bonyolították azért túl, és itt állj meg egy pillanatra. Itt van. Gyakorlatilag amit látunk mögöttem, hogy a hölgy gyakorlatilag levette a mintát, és gyakorlatilag ugye az erre rendszeresített edényben, szállítóba, ahol ugye elszigetelt, ugye kezelmintet beteszi. Majd onnan viszik tovább a laboratóriumba. Vannak ilyen hotspotok itt Németországban, környékünkben is van egy-kettő. Ennek az a lényege, hogy közterületen van elhelyezve, nyilván ki van erre relatív találva, van egy konténer, meg mondjuk maximum kettő. Nyilván a személyzetnek, ugye az egyikben mondjuk a mintavételi dolgokat tárolják, a másikban meg nyilván a szociális helyisége van a személyzetnek, aki mondjuk lehet, hogy éppen csak két fő. Nyilván azért kell egy olyan, aki például a biztonságőrök, akik most munkanélkül maradtak például a kereskedelemben, azok nagyon jól lehetne foglalkoztatni őket, például itt kvázi mint egy forgalom irányítása tulajdonképpen.
A taxisokat meg fel lehetne kérni arra, hát nyilván terítés ellenében, hogy a mintákat szállítsák, ugyanis a csomagtartóba teszed a mintát, szállító edényt, akkor lényegében ott az elég tehát könnyen sterilizálható egy csomagtartó, nyilván egy kombinál nyilván a szedánnál. Tehát lényegében nem kell mentőt és nem kell mentőszemélyzetet kifoglalni azért, hogy a mintát levegye és szaladgáljon A-ból B-be folyamatosan, hanem úgy, ahogy van, gyakorlatilag, mint a parkolónál, mint a McDrive, ennyi. Beállsz, leveszi a mintát, és mész tovább. Természetesen itt sem úgy van, hogy akárki beállt a sorba. Ugyanis nem úgy működik a történet, hanem úgy, hogy aki úgy érzi magát, hogy vírusos, az telefonon felveszi a kapcsolatát a házi orvosával, és majd a házi orvosával való konzultációja után, aki ezt helyesnek, vagy hát nyilván helyesnek látja az elmondottak alapján azt, hogy indokolt a mintavétel, utalja be, nevezzük úgy, hogy utalja be például egy ilyen hotspotra. Tehát nem csak úgy, hogy szaladgálunk össze-vissza, és bárki beáll a sorba, viszont ennek az a nagy előnye, hogy egyrészt a háziorvos nem kerül kapcsolatba a beteggel, és ezáltal nyilván az ő munkahelye is gyakorlatilag nincs kitéve fertőzésnek. A másik része például az, hogy amikor nagyon sok embernek van gépkocsia, és megmondod őszintén, most nem várnál 4-5, múltkor hallottam, aki 6 órát vált egy ilyen mintavételre. Nem várnál 6 óra hosszát otthon dekkolnál, hanem megfogsz be a kocsitba, emész egy ilyen hotspotra gyakorlatilag. Leegyezteted a házi orvossal, nyilván ott azonosítod magad egyértelmű, tehát ezeket a protokollokon itt is végig megy, itt is az ember, csak hát mi a különbség? Az, hogy a szabad levegőn vagy, úgy, ahogy van. És mondjuk két szakképzett munkatárs gyakorlatilag ezt meg tudja oldani, és nem kell nekik bemenni például a betegeknek egy kórházba, úgy, ahogy van, ahol majd csak azért alakítunk ki valami folyosókat, hogy most itt akkor el tudjon menni, hanem itt kint van ez sátor alatt is, már láttam a videót, hogy sátor alatt volt ez az egész történet, itt például látod, hogy hát a konténerben van az egész, úgy, ahogy van, és gyakorlatilag így oldja meg az összes mintavételt, beleteszi. Itt ugye a személyzet is, ha végig gondoljátok, hogy a szabad levegőn van, tehát a személyzet sincs kitéve annak, hogy a magát a fertőzést, itt látjátok, hogy azonosítja magát, aláírja majd utána a dolgot, a hölgy teljesen be van védőfelszerelésbe öltözve, és emberünk mit csinál? Megy tovább. És ennyi volt a történet, és megy tovább. Lényegében sokkal biztonságosabb ez a beteg számára, vagy a fertőzött beteg számára, meg a személyzet számára. Arról nem is beszélve, hogy lehet, hogy talán olcsóbb is. Mert ha kiszámoljuk azt, hogy ott a mentőautó, ami jól föl van szerelve, ugye különböző műszerekkel, mindennel, az ugye minden adott alkalommal, amikor elhagyja azt a bázist, ki van téve annak, hogy valaki, aki nem megfelelően közlekedik például, neki megy. Akkor az azt jelenti, hogy ha balesetet szenved egy ilyen mentőautó, amit itt láthattunk, akkor gyakorlatilag annak iszonyatos anyagi költségei vannak, meg kiesik a munkából. Most nem hiszem, hogy annyi mentő volna fölöslegesen otthon Magyarországon, hogy csak így lehetne őket csereberélni. Tehát én azt mondom, hogy így is lehetne csinálni, arra is beszélve, ezeket a hotspotokat el lehetne Debrecen, Pécs, Szeged, nagyvárosokban, nem bent nyilván a városban közepén, hanem gyakorlatilag kisebb, félelsőbb helyeken, ezeket simán meg lehetne oldani körülbelül egy nap alatt, ha volna rá erre akarat. És akkor a mintavételi helyek könnyen, gyorsan megközelíthetők, vagy akár gyalogosan is. Tehát igazából ez már csak technikai kérdés. De csak azért, hogy nem mondja senki sem, hogy itt aztán persze nincs olyan. Itt például, amikor ezt bemutatták, ez a BR24-en volt, itt például látjátok, egy sátor alatt ment a történet, úgy, ahogy van. Nyilván ez itt akkor elég új volt még Németországban, tehát nyilván akkor új, hát nyilván újdonságként mutatták be az újságíróknak, de itt is láthatjátok gyakorlatilag, hogy a mintavétel során gyakorlatilag ez nagyon jól mutatja, nem kerül semmilyen kontaktusba, nincsenek egy helyen az zárt levegőben, megfogja, berakja az edényben, nyilván ez látszik, hogy demonstratív jellegű ez a dolog, a többiek meg hát nyilván a beteg sem beteg még. Úgy, ahogy van, itt mutatják be gyakorlatilag, hogy ezek hogy működnek. Ezt miért nem lehet Magyarországon csinálni? Tehát miért nem lehet így gyakorlatilag ilyen típusú vizsgálatot otthon csináltatni? Sokkal olcsóbb volna, egyszerűbb volna, talán kevesebb személyzet is kellene rá, meg biztonságosabb volna mindenkinek, a személyzetnek is. Nem tudom. Na mindegy, köszönöm szépen a figyelmeteket, itt meg már követve a reklám. Ennyi volt a mai résznek a tartalma. Köszönöm, sziasztok!